Ültem még valamivel, mondhatom meglepetésnek is, vagy mondhatom egy kis útravalónak is az élethez, az életben. Egy kis üzenettel, mert miről is szól igazából az augusztus 20-a, amit mi most egy héttel előrébb hoztunk, nem másról szól, mint arról, hogy megalakult Magyarország, megalakult a magyar állam egészen pontosan, Szent István király fölvette a kereszténységet, hallott egy jó hírt, hallott egy olyan hírt, amit azelőtt már 1000 éve keringett a világba, de hozzánk magyarokhoz 1000 évnek kellett eltelnie, hogy eljusson ez a hír. És én erről a hírről szeretnék néhány szóban a tűzijáték előtt beszélni, és utána pedig azzal fogjuk folytatni, hogy megnézzük a tűzijátékot. És van egy személyes üzenetem az örmélyesség számára, hogyan gondolkodtam körülbelül egy héttel ezelőtt, hogy miről tudnék itt beszélni. Azt fogalmazódott meg bennem, hogy nagyon sokan sokféle háttérből vagyunk itt, nagyon sok mindenkinek egy egyedi története van. Mindannyiunk egy egyedi személyek vagyunk. Olyan személy vagy, aki itt vagy, és hallgatsz engem, akihez hasonló a 7 milliárd ember között nincs a Földön, mert egy egyedi képre teremtettél ezen a Földön. És én ezzel szeretném, ezzel a szívvel, csináltattam egy ilyen mézeskalánt szívet, és azzal szeretném szemléltetni, hogy szerintem itt egyenként mindannyian egy ilyen mézeskalánt szívemberek vagyunk. Biztos vagyok benne, hogy nektek is a legbensőbb lényetekben ti egy szívbeli, boldog életre törekedtetek, amikor megszülettetek erre a földre, amikor megdobbant az első szívdobbanásotok, és tele voltatok reménnyel. Évekkel ezelőtt is, talán most is, tele voltatok jó reménységgel az életetek előtt, amikor álltatok, amikor még 10 éves voltál, úgy gondoltad, hogy szeretnél boldog lenni, és ez nagyon jó, mert mindenkinek az a célja, hogy egy igazi szívember legyen, megtalálja a boldogságát. És nagyon sok mindenben keressük a boldogságunkat, és ez nagyon jó. Fontos, hogy megtaláld a szakmádat, fontos, hogy megtaláld azokat az embereket, akiket te is tudsz szeretni, egy nagy szívvel, fontos, hogy megtaláld a hozzád való segítő társat, és nagyon sok olyan dolog van, amire az ember természetszerűen vágyódik. Viszont azt fogalmazódott meg bennem, hogy amikor fiatalok voltunk, akkor tényleg olyan igazi optimisták voltunk. Azt gondoltuk, hogy mi majd máshogy fogjuk csinálni, meg azt gondoltad te is, hogy te egy sikeres ember leszel. És elindultál egy úton, és talán ért téged olyan dolgok, amik ezt a jó jövőképedet valamilyen formában elsötétítették. Volt egy tiszta szíved, voltak előtted döntések, volt egy jó jövőképed, de jöttek olyan váratlan események az életedben, amire talán nem számítottál. És az a reménység, az a boldogság, az a jó jövőkép, az a jó várakozás egyik pillanatról a másikra, talán tőled függő okok miatt, talán tőled független okok miatt valamilyen módon elsötétült. Lehet, hogy ott hagyott a társad, akit szerettél, lehet, hogy jött egy betegség, lehet, hogy történt egy haláleset a családodban, ami miatt szomorú és nehéz időszakokon mentél keresztül. És ezt jelképezi ez a szív. Ez a te szíved azokban az időszakokban, amikor visszagondolsz, és azt mondod, hogy nem kívánom ezt az időszakot, és soha nem akartam ezeken átmenni. Vannak az életnek problémái, ami miatt a fehér szívből egy gyász, egy depresszió telepszik az emberre, és tudjátok, mi történik nagyon sok ember szívével? Az élet darabokra töri. Átélted, hogy darabokra tört a szíved? Csalódtál a barátaidban, csalódtál a párodban, csalódtál a szerelemben, nem jöttek anyagi áttörések, darabokra tört a szíved. És azt mondod, hogy hol van az én jövőm? És az az üzenetem a számodra, amikor kerested a szeretetet, hogy ki ebben a helyzetben, aki a legnagyobb problémáiban is szeretne téged, az az üzenetem a számodra, hogy az, akit Szent István király megismert, 1000 évvel ezelőtt, van egy élő Isten. Istennek van egy élő szeretetben, amit megmutatott Jézus Krisztusban, és elhozta erre a földre a szeretetet. Erről beszél a Biblia, úgy gondolom Szent István király is ezt olvasta, és megismerte azt a szeretetet, amivel Isten téged is szeret, mert te személyesen bármin mentél át az életben, bármilyen tragédián, el kell mondjam neked, hogy nagyon szeretet vagy az élő Istentől. De hát mit ér olyankor a szeretet, amikor az embernek darabokra törik a szíve? Van egy jó hírem a számodra, hogyha elvesztetted a jövőképedet, ha elszomorodtál, ha elhagyatott lettél, ha csalódott lettél, hogyha bele nehezedett az élet terhei a szívedre, akkor neked egy új szívre van szükséged. Egy új belsőre, ami meggyógyult, amit már nem tudnak megsebezni,
amit nem tudnak megbántani, amit nem tud a bűn már többé tönkretenni, van egy jó hírem a számodra, lehet egy új szíved. Lehet neked is egy új szíved, úgy, olyan nekem 5 évvel ezelőtt volt, és kaptam egy új szívet, amikor hittem abban, elhittem azt, hogy Jézus annyira szeretett engem, hogy meghalt értem a keresztfán, és föltámadt a halálból. És ez valóság. Emlékszetek, a Takás Nikolasz miről beszélt? Azt mondta, hogy hit. Hit által állt ki oda, és hit által nyerte meg. Ha te szeretnél egy új szívet, amiben már nincs ott a gyász, a szomorúság, a keserűség, tönkrement élet, akkor kaphatsz egy új szívet Jézus Krisztustól. De tudod, ha kapsz is egy új szívet, amivel tudsz szeretni, tudsz másokat szeretni, mit érez az új szív, ha nincs meg neki a párja? Ha nincs valaki nagyobb, aki sokkal jobban szeret téged, mint ahogyan te az emberektől szeretett vagy. Kaphatsz egy új szívet, de van egy jó hírem a számodra. Istennek is van egy űr a szívében. Mint hogy te is átélted, hogy van űr a szívedben, neki is van egy űr a szívében, mert mindaddig, amíg ti nem szeretitek egymást, Jézusnak a szíve lyukas marad a kereszten. Jézus, valami hiányzik a mennyből, valaki hiányzik a mennyből. És az a jó hírem a számodra, hogy találkozz az Istennek a szeretetével. És betöltheted Isten szívében azt az űrt, ami ott átunk, és elmondom neked, hogy a te szívedben is be fog tölteni egy űrt Isten szeretete. Higgyétek el, ezért állok itt előttetek, mert én ezt személyesen megtapasztaltam. És ez a jó hírem a számotokra, ez az üzenetem, hogy bármin mentél keresztül, senki ember nem tudja. Senki nem tudja, hogy amikor nem itt vagy, hanem lefekszel a szobádban, mik terhelik a szívedet, de ha megismered Jézusnak a szeretetét, meg fogsz gyógyulni, és újra boldog lesz az életed. Ez az én államalapítási üzenetem a számotokra, ami nem másról szól, mint arról, hogy miről szól a kereszténység. Hát csupán erről. Szeretem Jézust, és viszont szeretve vagyok. Tehát ezzel kívánok nektek egy nagyon-nagyon boldog előttetek álló új évet, és szeretnék egy áldást mondani erre a falura, és rátok is, és ezt követően pedig, ahogyan befejezem az áldást, meg fog szólalni a zene, és hamarosan a tűzjátéknak a fényei is fölrepülnek. Tehát Úr Jézus, én hálát adok a nagy szeretetedért, hogy te szereted, Uram, ezt a falut, hogy te teremtetted azokat a szíveket, amik ebben a faluban vannak, akik élnek, és megáldom azokat a szíveket, akik megszomorodtak, akik összetörtek, akik magányosak, akik depressziósak, akik csalódtak az életbe. Úr Jézus, add meg nekik azt, hogy hozzám hasonló módon megtapasztalják a te szeretetedet, és megismerjék azt, hogy ki vagy te a feltámadt Jézus. Uram, hálát adok ezért a faluért, ahol megszülethettem, és áldást mondok Jézus nevében, anyagilag, szellemileg, minden területen az itt élő emberekre. Áldottak legyetek Jézus nevében. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Nagyon szépen köszönöm, hogy úgy döntöttetek, hogy részt vesztek ezen a falunapon, és a legjobbakat kívánom nektek, csak úgy, hogy egy év múlva itt találkozzunk. És úgy gondolom, hogy el is mondtam mindent, amit szerettem volna. Hogyha szeretnétek beszélgetni, nagyon szívesen itt vagyok, tudunk beszélgetni, akár a problémáitokról, és van egy jó megoldásom is számotokra. Tehát akkor a Dogs fog hamarosan a dobok mögé, illetve a billentyűk mögé állni, de akkor szólaljon meg a zene, és rebbenjenek fel azok a petárdák. Ja, és még egy szolgálati közlemény, valaki